Hello, hello. Hallottak jól? Szuper. 1 perc is kérünk. Hi. Can you hear me? Can you talk something? Yeah, can you hear me, Aggie? Hi. Yes, I can. I hope the others can too. Can everybody hear me? Can you ask them? Mindenki hallja? Szuper. Úgy tűnik, hogy mindenki hallja. Yes, they can hear you. Okay, fantastic. Well, I'm sorry, you folks, that we started a little late. I had a little bit of an internet connection problem. Elnézést, hogy egy kicsit később kezdtünk, volt egy kis internet kapcsolat problémám. And so we're all ready. I'm glad to see everybody joining us. És mindannyian készen állunk, úgy látom, örülök, hogy csatlakoztatok hozzánk. Just so everybody understands, we will be having to use Aggie as a translator on this for me. Hogy mindenki értse, Ágit fogjuk ma használni fordítónak, hogy mindenki érthessen engem. So this webinar will go a little slower than the ones coming up. Tehát ez a webkonferencia egy picit hosszabb lesz, mint általában azok, amit csak magyarul tartunk majd. As the translations in your languages are finished, we won't have to deal with those issues. De ahogy a fordítások befejeződnek majd a magyar nyelven, már nem lesznek ilyen problémáink. So could you go ahead and introduce me, Aggie? Oké, tehát szeretném bemutatni az urat, aki a ma este webkonferenciát tartani fogja. Őt úgy hívják, hogy Flynn Peterson. Mondhatom, hogy veterán MLM hálózatépítő, illetve vezető az Egyesült Államokban. Több mint 10 éve foglalkozik hálózatépítéssel, és ebben a Jagust nevű hálózatban ő az egyik csúcsvezető, ő az én szponzorom, ő az, aki segített ezt a csodálatos üzleti lehetőséget Magyarországra hozni. Közvetlen napi kapcsolatban van a tulajdonossal, és keresztül ver mindent nekünk, amire szükségünk van ahhoz, hogy itt Magyarországon és Kelet-Európában terjeszkedni tudjuk. Tehát én őben egy fantasztikus vezetőt ismertem meg, egy fantasztikus szponzort, aki borzasztóan felelősséget vállal mindenért, amit meg kell csinálni, és amit el kell végezni, és átnyom mindent, amire a magyaroknak szüksége van. Úgyhogy fogadjátok szeretettel ma este Flynn Petersont. It's your turn. Okay, thank you, Aggie. So it's been amazing what's been happening with this company. It's growing globally at a rate I've never seen. Tehát elképesztő, hogy mi az, amit történik ezzel a vállalattal. Globálisan olyan mértékben terjeszkedünk, amit én még soha nem láttam. And I am so impressed with what's happening with team. It's simply amazing. És lenyűgöző számomra az, ami Magyarországon történik, ez egyszerűen elképesztő. So I'll go ahead and get into the company and what we're about and the compensation structure, which I'm sure is most important to most of you. Oké, tehát először beszélünk egy kicsit a vállalatról, beszélünk a termékekről, és természetesen a juttatási rendszerről, ami legtöbbetek számára nagyon fontos. When I first saw this company, I actually sat on it for a couple of days and looked at it.
but I couldn't help, it just kept drawing me back to it because I thought it was just a very well branded and cute company. Tehát amikor én ezt a céget először meghallottam, hogy erről először hallottam, akkor néhány napig ültem rajta. És gondolkodtam, hogy mit csináljak vele, de csak újra meg újra, meg kellett néznem a videókat, újra meg újra rámentem a weboldalra, és egyszerűen azt éreztem, hogy annyira aranyos, annyira jól össze van rakva a koncepció, hogy nem szabad kimaradnom belőle. So I had a conversation with the owner to understand, the full picture of what this company was going to do. És utána volt egy beszélgetésem a tulajdonossal, hogy megértsem a teljes képet, hogy mi az, amit ez a vállalat kitűzött magának, mit szeretne elérni. When I started understanding, I started seeing how wonderful a product this could be, especially for networkers or just international commerce in general. És amikor elkezdtem megérteni ezt a terméket, akkor rájöttem, hogy ez egy csodálatos termék hálózatépítőknek, nem csak egy hálózatnak, hanem rengeteg hálózatnak, és egyébként az egész kereskedelemnek a világon. So the full picture here is that we're going to have the first ever social network community that is able to talk real time back and forth in multiple languages. Tehát a teljes képhez többek között azt tartozik hozzá, hogy a világon először létrejön egy nemzetközi közösségi hálózat az interneten, amelynek a tagjai nemzetközileg globálisan képesek egymással nyelvi akadályok nélkül beszélgetni. And we're also integrating a huge business model that's been going on in the United States and other parts of the world through coupon distributorship through the network. És másik oldalról pedig bevon ebbe egy hatalmas, jelen pillanatban hatalmas kereskedelmi iparágat, ami az Egyesült Államokban most már borzasztóan népszerű, és a világnak ezen a felén is úgy tűnik, hogy hamarosan azzá válik, ami egy kedvezmény kupon terjesztési rendszer. So there's many phases to this program, and I'll break them down right now. Több fázisa van ennek a programnak, és ezeket most szépen fel fogom szabdalni. At this point, we're only accepting affiliates into the program. Jelen pillanatban még csak munkatársak csatlakozhatnak a programhoz. And it is a free sign-up at this point. És jelen pillanatban ingyenes az előregisztráció. But in the future, there'll be 4 ways to join Yagooft. A jövőben 4 módon lehet majd csatlakozni a Yagoofthoz. First will be as an advertising affiliate. Az első lehetőség az lesz, hogy valaki hirdetési munkatárs lesz. Where you will pay $100 and a $25 processing fee one time. Ennek egy egyszeri költsége van, ami $100 és egy $25 kezelési költség. Now what you're buying is a TurboTalk Enterprise license. Na most ezzel gyakorlatilag egy TurboTalk vállalati licenszet vesz meg az ember. And that allows anyone that you invite into our program to operate in our network and with TurboTalk under your license. És ez a licensz lehetővé fogja tenni számodra, hogy bárkit, akit te meg fogsz hívni majd a közösségi hálózatodba, az használja ezt a TurboTalk terméket, és ebben a te általad birtokolt licenszben engedélye legyen arra, hogy használja a terméket. The second way is to bring in a non-profit organization that you can also use. A második csatlakozási mód az az, hogy valakinek joga van ahhoz, bárkinek joga van ahhoz, hogy becsatlakoztasson egy non-profit szervezetet, amelyik szintén használhatja a TurboTalkot. The third way will be for Yagooft members to join our social network free. A harmadik módja pedig az lesz, hogy ingyenes tagokat lehet majd
csatlakoztatni ehhez a közösségi hálózathoz, akik ebben a közösségi hálózatban egymással tudnak kommunikálni, ismerkedni, kapcsolatokat építeni. The fourth way will be to bring merchants into YouGoofed. A negyedik módja pedig az lesz, hogy kereskedőket lehet csatlakoztatni a YouGoofedhoz. So I'll break those down for you now. Most ezeken egyenként végigmegyünk. As a YouGoofed advertising affiliate, you are the only one that can invite a merchant or a non-profit organization or free members to our company. Csak a hirdetési munkatársaknak van joga és lehetősége arra, hogy meghívjanak a vállalathoz akár non-profit szervezeteket, akár ingyenes tagokat, akár kereskedőket. As I said before, we're only accepting affiliates at this time. Ahogy mondtam, jelen pillanatban még csak munkatársak csatlakozhatnak. In the beginning of December is when you will be able to invite free members to the organization and merchants. December lesz az a hónap, amikortól majd az ingyenes tagok és a kereskedők is elkezdhetnek csatlakozni. In just a few days, you will be able to invite non-profit organizations. És néhány nap múlva lesz az a nap, amikor pedig már lehetőség nyílik non-profit szervezetek, alapítványok csatlakoztatására is. So, let me go ahead and go into the compensation plan, how it works as you as an affiliate, and then I'll show you how the merchants and the non-profits and free members will benefit. Elkezdem most bemutatni a juttatási rendszert a hirdetési munkatársak számára, és ezen belül meg fogom mutatni, hogy az ingyenes tagok és a kereskedők hogyan tudnak ebből profitálni. When you come in as an affiliate and pay your $125, amikor te munkatársként csatlakozol és kifizeted a $125, that's a one-time payment and you will not pay a monthly either. Ez egy egyszeri összeg, és havidíja sincsen utána a rendszer használatának. When you have two other affiliates join you and pay, that's one on the left and one on the right. Amikor két további munkatársat becsatlakoztatsz a rendszerbe, egyet a bal lábadra, egyet a jobb lábadra, You are qualified for life. onnantól kezdve kvalifikált vagy jutalékra egy egész életre. You won't have to worry about ranks, and you won't have to worry about sponsorship Nem kell requirements. You're aggódnod. done at that point. Nem kell aggódnod rangok miatt se, szponzorálási követelmények miatt se, és semmiféle egyéb kvóták miatt sem kell aggódnod utána a továbbiakban. The binary is the first model that we have for compensation in this program. Két juttatási rendszer van összekapcsolva ebben a programban, és ebből az első az egy bináris, azaz két oldalú juttatási rendszer. It's a 1/3, 2/3 binary, which means anytime one cell happens on one side of your leg and two cells happen on the other, you cycle for a $25 commission. Ez egy 1/3-2/3 arányban működő juttatási rendszer, bináris juttatási rendszer, ami azt jelenti, hogy minden alkalommal, amikor az egyik lábadon egy értékesítés történik, tehát egy új munkatárs csatlakozik, a másik lábadon pedig 2, akkor az egy ciklust jelent, és ezért kapsz $25 jutalékot. And once you're qualified with one left and one right paid, that happens to infinite depths beneath you. És amikor megvan az egy bal, egy jobb lábon lévő munkatársad, akit te hoztál személyesen be, akkor onnantól kezdve végtelen mélységben kapod ezt a $25 jutalékot minden 2-1 csatlakozás után, függetlenül attól, hogy ki csatlakoztatta azt az illetőt a LÁDA rendszerbe.
In addition to that, every time you reach 21 sales that happen beneath you, whether you do it, whether they're by your personals or not, you receive an additional $50 bonus. És ezen kívül minden alkalommal, amikor a rendszerben alattad összesen 21 új csatlakozás történik, akkor még plusz egy $50 bónuszt is kapsz a fentin kívül. There's a $25,000 a week cap on this compensation model. A bináris juttatási rendszerben a maximalizált kereseti lehetőség az heti $25,000. However, when you reach $10,000 a week with your position, you are given a bonus position that you can stick on the top of your left or your right side of your organization, your choice. Viszont amikor eléred a heti $10,000 jövedelmet a bináris rendszeredben, akkor kapsz a cégtől ajándékba egy bónusz pozíciót, amit feltehetsz vagy a bal lábad, vagy a jobb lábad tetejére, közvetlenül magad alá, ahogy te azt választod. That position also has a $25,000 cap per week on it. Annak a pozíciónak is $25,000 per hét a maximum kifizetése. Now let's talk about the merchant program, and then I'll talk about the second compensation model that we have. Na most beszélünk egy kicsit a kereskedési programról, és erről ezen belül beszélni fogok arról, hogy ott milyen juttatásokat tudsz kapni. Because you're an affiliate, you're able to bring in merchants. Mivel te munkatárs vagy, neked jogod van behozni kereskedőket. This is what a merchant gets when they join our company. Na most megmutatom, hogy mi az, amit a kereskedő nyer abból, hogyha csatlakozik a mi cégünkhöz. First, let me mention that this is free for the merchant to join. Először is ingyenes számára a csatlakozás, minden kereskedő számára. They're going to get a website with free hosting so they can display their products or their business. Először is kapnak egy ingyenes weboldalat, ingyenes hosting szolgáltatással, amelyen be tudják mutatni a termékeiket és a szolgáltatásaikat. They're going to get access to be able to advertise their products locally and internationally. Hozzáférést kapnak a teljes rendszerben ahhoz, hogy akár helyileg, akár nemzetközileg promotálják, hirdessék az ő termékeiket és szolgáltatásaikat. They're able to participate in a coupon program similar to Groupon, if you've ever heard of Groupon. Részt vehetnek egy kedvezmény kupon programban, olyasmi, mint mondjuk Amerikában a Groupon, vagy nálunk Magyarországon a kuponvilág. Groupon became a billion-dollar company within three and a half years here in the United States. A Groupon Amerikában 3-3,5 év alatt $1 milliárd céggé nőtte ki magát. The reason that happened is because everybody is looking to save money. Ennek az az oka, hogy mindenki igyekszik pénzt spórolni. I'm going to explain their business model so you can understand how ours is so much better. Szeretném elmondani a Grouponnak az üzleti modelljét, azért, hogy ehhez képest lássátok azt, hogy a miénk mennyivel jobb. When a merchant wants to attract new business, oftentimes they offer a discount coupon. Amikor egy kereskedő szeretne több üzletet megszerezni, vagy több vásárlót szerezni, akkor gyakran hajlandó ezért felajánlani egy kedvezményes kupont. So if I had a restaurant and I wanted to offer $40 worth of food for $20. This is the example I'm going to show you. Tehát tegyük fel, hogy van egy olyan példa, hogy mondjuk én egy
étterem vagyok, és egy $40 értékű étel, meg a Grouponnál ez úgy történik, $20, és a 90%-et elteszi jutalékba. So the merchant got a new customer, but they had to give up 75% of their retail product. Tehát ezáltal a kereskedő ugyan nyert egy új vásárt, és ezek után még 60-90 napot várniuk kell, hogy a gruppasa nekik azt a 25%-ot, ami maradt nekik. With Yagoofed, all we're going to take is 25%. A Yagoofed ezzel szemben összesen 25% jutékot kér. With a maximum of $10 per coupon. Ami egyébként maximalizálva van kupononként $10. So that means that since it's a maximum of $10, if a company was offering a product for $200 and then they were going to give a coupon for $100, tehát, hogyha mondjuk egy cég van, amelyik egy $200-os $100 hirdet meg, Yagoofed would only take $10 for that coupon. Akkor a Yagoofed akkor is csak $10 el jutalékban a kupon után. And the merchant is going to get paid at the point of sale immediately. És a kereskedő az pedig azonnal megkapja a pénzét, tehát nem kell neki várnia rá. The merchant is able to get their money immediately, and they're able to make way more than they would on any of the other type of coupon models. Tehát a kereskedő azonnal megkapja a pénzét, és sokkal több marad meg neki, mint amit bármilyen más kuponcégnél megtarthatna a kuponárából. In addition, they're also going to be able to get access to global marketing and local marketing for free. És ezen kívül pedig ingyenesen hozzáférhetnek helyi és nemzetközi marketing lehetőségekhez. Now the reason this is important because if you most ez azért fontos nekünk, mert ha te hozod be ezt a kereskedőt a cégbe, they're going to be tied to you for life. Akkor az a kereskedő a rendszerben egy életre hozzád lesz kötve. And you're going to make 40% of what Yagoofed, of the fee that Yagoofed gets on every single coupon sold. És abban a 25%-ból, amit a Yagoofed kap jutalékban minden egyes kupon után, te 40%-ot kapsz meg jutalékba. Now this gets exciting because the statistics on coupon sales Na most ez izgalmas, mert a kupon eladásokkal kapcsolatos statisztikák azt mutatják, are that when a company issues a coupon, between 100 and 3,000 coupons are sold on that issue. Hogy amikor egy cég kibocsát egy kupont, egy kuponcégnél, akkor egy kuponból 100 és 3000 darab között adnak el. So you can receive upwards of $6 per coupon sold. Tehát körülbelül darabonként $6 értékű összeget kaphatsz minden egyes eladott kupon után. That's off one merchant. Ez egy kereskedő, akiről beszélünk. Egy kereskedő után. And that's for every single coupon that they sell. És minden egyes kupon után, amit ők eladnak. Now I'm going to get into the other compensation model, which is a unilevel. Most megmutatom a másik juttatási rendszert,
ami egy unilevel rendszer. Every person that you personally bring in as an advertising affiliate, minden egyes személy, munkatárs, akit te személyesen behozol munkatársként, will go on your front line in your unilevel, and the width is unlimited. Ebben az unilevel rendszerben a frontodra kerül, tehát az első szintedre, és ennek a szintnek a szélessége az korlátlan, tehát annyi embert léptetsz be személyesen, ahányat csak akarsz. And as that person brings in their personal affiliates, És ahogy ez a személy behozza az ő saját munkatársait, közvetlen munkatársait, and they bring in merchants, azok is a te második szintedre kerülnek, és mondjuk azok behoznak kereskedőket, you will receive 1% for 20 levels deep on the coupons that they're making money on. Gyakorlatilag te minden egyes kupon után, amit az ő általuk becsatlakoztatott kereskedők adnak el, még mindig kapsz 1%-ot 20 mélységben. Now this compensation model is unlimited. It's not capped. Na most ennek nincs kifizetési maximuma, ennek a juttatási rendszernek, ez végtelen, korlátlan kereseti lehetőséget tesz lehetővé, hiszen az unilevelben a szélesség nincsen lekorlátozva. Folks, this can turn into huge money. Na most ez elképesztő összegű jutalékban tud kifejeződni, gyerekek. Now that merchant is not going to have to worry about their graphics. Na most ennek a kereskedőnek nem kell aggódnia a grafikai tervezés, a kupon grafikai megtervezése miatt. Gyakorlatilag ingyenesen célzott hirdetés fizet semmi. Now what's going to drive our social network for that merchant to want to join and get that advertising? Na most mi fogja növeszteni és terjeszteni a mi közösségi hálózatunkat, hogy ennek a kereskedőnek megérje a szolgáltatásait. Tehát te ugye meghívhatsz ingyenes tagokat ebbe az online közösségi hálózatba. When a free member joins the network, they have 30 days that they get to use the TurboTalk product for free. Amikor ingyenesen csatlakozik valaki, akkor 30 napja van rá, hogy próbálja ingyen, hogy működik a TurboTalk. És ez now remember I said invites 10 people. He does not have to have 10 people join. Azt mondom, hogy csak meg kell hívnia hozzá 10 embert, az nem kell, hogy azok mind csatlakozzanak is. So he just simply has to invite 10 people and he gets our product for use for life. Tehát egyszerűen csak meghív 10 ember, és egy ilyen használhatja a TurboTalkot. That's what's going to help this base grow virally.
És ez fogja segíteni ezt a közösségi hálózatot, hogy vírusos sebességgel Now, you as a növekedjen. representative and an affiliate are going to be able to invite those free members, and you're going to get points that are going to allow Amint you a to cég purchase coupons. képviselője, jogot kapsz, meghívjál ingyenes tagokat, és amikor ezek az ingyenes tagok csatlakoznak, akkor pontokat ezért, és ezek a pontok lehetővé fogják tenni számodra, hogy legyen pénzed arra, hogy megvásárolják kuponokat. So you simply are letting people come into a network to use a fantastic product for free, and you can earn points that you can use coupons within our network too. That's just an additional bonus for you. Tehát nem elég, hogy ingyen hívhatod meg a barátaidat ebbe a közösségi hálózatba, hogy ezt a csodálatos terméket tudják használni, ami a turbótag, még ráadásul kapsz érte pontokat, amiket fel tudsz használni arra, hogy kuponokat vegyél, mert a pontokat pénzre tudod váltani a rendszerben kuponvásárlásra. Now I'm going to talk about non-profit organizations here for a second. Most egy percre akarok beszélni non-profit szervezetekről. We are allowing non-profit organizations such as ministries, churches, Save the World organizations, or Save Your Pets, any organization that's non-profit. Tehát mi, a vállalat, lehetővé tesszük minden bejegyzett non-profit szervezet számára, legyen az akár egyház, vagy gyülekezet, vagy alapítvány, vagy állatmenhely, vagy mentsük meg a gyermekeket, bármilyen fajta non-profit szervezet számára, hogy csatlakozzanak a rendszerhez. You're going to be able to recruit those organizations, and Yagooft is going to waive their joining fee completely. Felcsatlakoztathatod ezeket a non-profit szervezeteket, és a Yagooft elengedi ezeknek a számára a csatlakozási díj, munkatársi csatlakozási díj megfizetését. Now, they're going to operate and get paid just like an affiliate, except their money is going to be given to them as a donation. Ők pont úgy fognak működni, mint egy munkatárs, és úgy fognak dolgozni, mint egy munkatárs, és úgy fognak kapni fizetést is, csak éppen az ő fizetésüket a cég adomány formájában fizeti ki számukra. Now, non-profit organizations already have a base of people who enjoy donating to that organization. Na most általában a non-profit szervezeteknek van egy olyan tagsági vagy pártoló bázisa, akik szeretik támogatni azt az adott csoportot vagy szervezetet. So as that non-profit organization issues a coupon for their services or for any other services that they enjoy. Tehát amikor például egy non-profit szervezet kiad egy kupont a saját dolgairól, vagy azoknak a kereskedőknek a kuponjait, amit ők szeretnek, they will be receiving, commissions on that, and they will be within your 20 levels of 1%. Természetesen ők is fognak jutalékot kapni ezután, és ők is benne lesznek a te 20 szintes 1%-odban. So you can see how this can add up very quickly. Tehát ebből láthatod, hogy ez hogyan tud nagyon nagy összegeket elérni elég gyorsan. What we're seeing with this company is growth that I have never seen in many, many years. Olyan növekedést tapasztalunk ebben a vállalatban jelen pillanatban, amit sok-sok éve nem láttam sehol. I think what's most appealing is that people don't have to pay them monthly. Azt gondolom, hogy az egyik legvonzóbb dolog benne az, hogy az embereknek nem kell havidíjat fizetni. That it's an affordable fee for most, the joining fee.
hogy a legtöbb ember számára a csatlakozási díj kényelmesen megfizethető. You don't have to worry about ranks and levels and pressure on sponsoring. Nem kell aggódni a rangok, a szintek miatt, nincsen nyomás arra, hogy valaki szponzoráljon másokat. You're able to choose whatever compensation model you want to participate in, or both. Kiválaszthatod, hogy te melyik juttatási rendszerből szeretnél részesülni, vagy akarhatod mind a kettőt. You have the ability to offer a valuable product to the merchants for free. Képes vagy, megteheted azt, hogy egy értékes terméket ajánlj fel egy kereskedőnek ingyen. And you're able to invite all of your friends and associates to join our network for free. És meghívhatod a barátaidat, az ismerőseidet, a munkatársaidat a közösségi hálózatba, hogy használják a mi csodálatos termékünket ingyen. It has every level for the professional networker or the person who's just joining and doesn't know much about the industry to benefit. Mindenki számára képes jótékony dolgot nyújtani ez a rendszer egy profi hálózatépítő számára épp úgy, mint egy olyan ember számára, aki csak élvezni szeretné az előnyeit ennek a dolognak. We're in 101 countries already. Már most 101 országban vagyunk jelen. We have officially been in pre-launch for only 3 weeks. 3 hete tart még csak az előregisztrációs időszak. And so, as everything's being developed, you will have support materials within your own language. És ahogy haladunk előre, nagyon hamar meg lesznek a támogató anyagotok a saját nyelveteken. Videos will be in your own language. Videók lesznek saját nyelveteken. And so literally what you want to do is just allow those videos and that kind of information to have your members join. És ezek a videók el fogják végezni helyettetek a munkát, mert amikor ezt megnézik az ismerőseitek, akkor be fognak csatlakozni. It's a simple program and I'm extremely excited about it. Ez egy egyszerű program, és én elképesztően lelkes vagyok ezzel kapcsolatban. Within not too long, you'll be able to utilize all that information. We're just simply having it translated as we speak. Nagyon rövid időn belül ezeket az anyagokat fogjátok tudni használni, hiszen már fordítás alatt vannak, most is, ahogy beszélünk. So I'm extremely excited to have everyone join us. We will be the #1 team in the company, and we will be able to show the rest of the world how powerful you guys really are. Nagyon boldog vagyok, hogy itt vagytok, hogy ennyien csatlakoztatok, és azt gondolom, hogy a mi csapatunk lesz a vállalatnál az első számú, legsikeresebb, legnagyobb csapat, és meg tudjuk mutatni a világnak, hogy mi az, amire ti magyarok valójában képesek vagytok. This team is in direct contact with the ownership. Ez a csapat, ennek a csapatnak a vezetése közvetlen kapcsolatban van a cég tulajdonosával. And he actually only lives an hour and a half away from me. Egyébként a tulajdonos körülbelül 1,5 órányi autóútra lakik tőlem. He is excited about this team and he is cooperating with us and helping, with any information we need. Nagyon szorosan figyelemmel kíséri a munkánkat, nagyon lelkes ezzel kapcsolatban, hogy milyen eredményeket értek el, és bármiben támogat bennünket és benneteket, amire szükség van. I want to talk to you a little bit about the TurboTalk product. Szeretnék egy pár szót mondani a TurboTalk termékről. The owners told me that this product has been in the works for 10 years.
A tulajdonos elmondta nekem, hogy ezen a terméken 10 éve dolgoznak a fejlesztők. But it's only until recently that technology has been able to make it operational. De csak mostanra érte el a technológiai fejlettség azt a szintet, hogy teljes egészében működővé tudták tenni. This product has the ability to do double line translation in real time. Ez a termék képes arra, hogy kétsoros módon valós időben fordítsa azt, amit te valakinek írsz. When you're talking to someone in another language, they're receiving your communication in your language and their language. És amikor valakihez kommunikálsz egy másik nyelven, akkor egyszerre kapja meg a te nyelveden is a kommunikációt, és az ő nyelvén is. And when they reply back to you, you're going to see their communication in your language and their language. És amikor ők visszaválaszolnak neked, akkor is így lesz ez látható, hogy két nyelven lehet látni majd a kommunikációt. As this product has the ability to learn, it will start to compile the best answers for particular questions or comments. Mivel ez az eszköz úgy van megtervezve, hogy képes magát fejleszteni, és képes tanulni, ezért el fogja kezdeni összeállítani a leggyakoribb, legjobb, legnépszerűbb válaszokat és hozzászólásokat bizonyos kérdésekre vagy bizonyos kommunikációkra. So as its learning grows, it will start to suggest the appropriate response for you. És ahogy fejlődik a tudása az emberek általi használatból adódóan, képes lesz válaszokat javasolni majd a számodra, és kommunikációkat javasolni. And when the audio phase rolls out for this product, és amikor az audio fázisa bevezetésre kerül ennek a terméknek, it will do the same thing with audio. Ugyanezt fogja csinálni, csak audióval. It will learn and come up with the most appropriate phrases for that also. Tehát ott is a legmegfelelőbb válaszokat, mondatokat javasolni fogja a használatra. Can you imagine having a conversation by audio with someone in real time who is not speaking your language? El tudod képzelni, hogy valakivel hangban, szöveges módon tudsz kommunikálni úgy, hogy ő nem beszél a te nyelvedet, és te se beszéled az övét. That was the goal of the owner of Yaguft with his TurboTalk product. Ez volt a Yaguft tulajdonosának a célja, ezt az eredményt elérni a TurboTalk termékkel. To not only allow people to have real conversations in other languages that they don't know in real time. De nem csak, hogy ez a termék lehetővé teszi azt, hogy más emberekkel valós időben kommunikálni tudj, úgy, hogy nem ismered a nyelvüket. To also have a product to teach people other languages that they don't know. Hanem még az is a célja ennek az eszköznek, hogy meg tudjon tanítani embereknek más nyelveket, amiket ők nem ismernek. So this isn't just a communication tool, this is a learning tool also. Tehát ez nem csak egy kommunikációs eszköz, hanem egy oktató eszköz is. And that's why he's so excited about being able to bring the world together so we can finally be able to communicate and do international business and just have fun. És ez az, ami miatt ennyire lelkesek vagyunk mindannyian, mert a tulajdonosnak ez volt az álma, hogy egy olyan világot teremtsen meg, amelyben az emberek képesek egymással akadályok nélkül kommunikálni, akár nemzetközi üzleti kommunikációt, akár csak egyszerűen azért, hogy jól érezzék magukat egymással. Aggie, are there some points that you wanted me to be more detailed on?
No, I think we covered everything. Well, thank you, everybody. This has been a little bit more difficult with the translator. Köszönöm akkor mindenkinek. Köszönöm akkor mindenkinek. Egy kicsit nehezebb volt így most a fordítással, meg egy picit hosszabb is volt. Aggie's done a wonderful job. Thank you very much, Aggie. Ági nagyszerű munkát végzett. Köszönöm szépen Áginak. And as we get our support materials out to you, just keep sponsoring and just keep bringing people in, because we are starting to get limited on the time that we can do free sign-ups. Ti csak folytassátok a szponzorálást, minél gyorsabban, minél több embert hozzatok be, mert fogy az idő azzal kapcsolatban, amíg még ingyenes előregisztrációba be lehet hozni az embereket. We are planning on launching fully on October the 1st. A vállalat október 1-én fog teljes egészében elindulni élesben. The non-profit organizations are able to come in within just a few days from now. A non-profit szervezeteket néhány nap múlva már be lehet léptetni. The free members and merchants will be able to come in December. Az ingyenes tagokat és a kereskedőket decemberben. There is a question when the audio module of the TurboTalk will be available. They're rolling this out in phases, and I will have to get you a specific answer for that from the owner. I cannot tell you at this time. Különböző fázisokban bocsátják ki a részeit ennek a programnak, és meg fogom kérdezni a tulajdonostól, hogy pontosan melyik fázist mikor vezetik be. All this information has already been decided upon in a specific plan. I just would need to get you that information. Ezt az összes információt el fogjuk juttatni hozzátok, tehát minden meg van tervezve pontosan, csak tudnunk kell, tehát meg kell szereznünk ezt az információt. I did want to mention that we do have specific languages that we still need translated, and we would like, to contact any of those people who would be willing to help out on that. Szeretném megemlíteni, hogy mindig szükségünk van néhány fordítóra különböző kelet-európai nyelveken, tehát hogyha tudtok valakit, aki be tud segíteni a fordításban, akkor nagyon megköszönnénk, hogyha kapcsolatba lépnének velünk. And as we set up our communications network within this company for, this team specifically, we'll get that information out to you. És ahogy a kommunikációs vonalainkat a csapathoz alakítjuk ki, minden információt meg fogtok kapni időben, ahogy hozzá tudunk férni. We've experienced incredible growth with this team. I'm so proud of everybody. And I want to show the rest of the world. And I want to show the rest of the world just what you guys can do, because it's simply amazing. Hihetetlen növekedést tapasztaltunk ezzel a csapattal, és szeretném megmutatni a világ többi részének, hogy mire vagytok képesek, mert egyszerűen ez elképesztő, amit ti itt produkáltok. Would you like for me to take questions, Aggie, or? We can, but they keep asking questions. Problem is that some of the questions are for the recording of this conference, which didn't happen, and I just wanted to tell them that the next conference that we're going to do Monday, that's what we're going to be able to be recorded. Yes.
Várjatok egy picit, csak szeretném beírni az e-mail címemet, hogy a fordítók hol tudnak jelentkezni, mert szóval agi.gulyas, nem tudom beírni a kukacot, mert egész mást ír be, tehát agi.gulyas, kukac, tonline.hu. Jó, erre jelentkezzenek a fordítók. Nem vettük fel ezt a konferenciát, mert a internet problémák miatt csúszással kezdtünk, és nem tudtam elindítani a felvételt, úgyhogy hétfőn, amikor tartjuk a következő konferenciát, akkor felvesszük, és akkor azt el fogjuk juttatni mindenkinek. Egyébként pedig írásos anyagban is készül a juttatási rendszernek a leírása, hogy mindenkihez el tudja jutni magyar nyelven, hogy mindenki megértse, hogy pontosan miből áll a juttatási rendszer. Van esetleg még valakinek kérdése? I'm just asking if there are any more questions. Nyugodtan a chatbe írjátok be, hogyha van valami kérdés. Are there any materials in Italian? Flynn? Not at this. Yes, not at this time. We need to have. We need translators. Yes, we need a translator for Italian. Here's the benefit, everybody, of helping with the translations. You will be able to launch that in your country, and you will have first access to that. Tehát szükségünk lenne olasz fordítóra, orosz fordítóra, lengyel fordítóra. A szerverkapacitás miatt ne aggódjatok, mert szerverkapacitás az bőségesen van. Nemzetközi cégnek, globális cégnek terjeszkedik a cég, tehát semmi probléma nem lesz ezzel. És tényleg minden nyelvet külön, aki tud valaki fordított, vagy aki maga fordítana, egy adott nyelvre írjatok nekem, mert tényleg nagy szükség van rá, és az az előnyünk, hogyha megcsináljuk a fordításokat, akkor az a nyelv az gyorsan el tud indulni ott a terjeszkedés azon a nyelven, tehát tudtok behozni onnan még egy csomó embert. Jó? They would like to know more about the owners. Okay. The owners, yes, my sponsor has known the owners for 14 years. Oké, tehát az én szponzorom 12-14 éve együtt dolgozik a tulajdonosokkal, a cég tulajdonosaival. And they had a program that he made a lot of money in about 8 years ago. Körülbelül 8 évvel ezelőtt volt egy programjuk, amiben a szponzorom több millió dollárt keresett velük. They've had 2 companies that have gone up to the 200 million level. 2 céget építettek fel eddig 200 millió dolláros szintre. And so they are experienced at this type of situation. Tehát nagyon sok tapasztalatuk van a cégek építésében és a nemzetközi terjeszkedésben. That company was a company that taught people how to use the internet. Az a cég például arról szólt, hogy megtanította az embereket az internet használatára, még az internet kezdetén. So they are experienced at how to utilize their products for training. Tehát nagyon jól tudják azt is, hogy képzésre hogyan használják a terméküket. Now I will be meeting the owner personally here in next week. Jövő héten személyesen találkozom a tulajdonossal. I will be having an eye-to-eye conversation, just so we have a good understanding of the owner too. Tehát természetesen ez is egy fontos találkozás lesz, hogy szemtől szembe találkozzak vele, és értsem meg őt, hogy milyen és milyen ember.
I will also be getting a good understanding of this product, TurboTalk. És ezen kívül pedig egy nagyon mély és részletes megértést akarok szerezni erről a termékről, tehát a TurboTalkról. It is being patented right now. They are just waiting back from the patent office for their registration papers. Most várják vissza a regisztrációs papírokat a szabadalom bejegyzési hivatalból. So it will be an internationally patented product. Ez egy nemzetközileg szabadalmazott termék, ez a TurboTalk. Somebody's asking what Yaguft means. Okay. Here in the United States, well, in English, I goofed means I made a mistake. Az Egyesült Államokban, hogyha valaki azt mondja, hogy I goofed, az azt jelenti, hogy én elkövettem egy hibát. Elszúrtam valamit. The word ya is slang for you. A ya kifejezés az a slang, a you, vagyis a te szóra. So basically it means you made a mistake. Ya goofed. Tehát azt jelenti, hogy te elkövettél egy hibát, vagy elszúrtál valamit. And the reason they're using that has to do with the TurboTalk product. És az az oka, amiért ezt a kifejezést használják, a TurboTalk termékhez köthető. It has to do with the learning feature of the TurboTalk product. Az oktatás részéhez köthető ennek a TurboTalk terméknek. Because that's what's going to come up as you start to learn other languages. They're going to say you goofed, and to help you learn the new, what would have been a better choice. Mert ez lesz majd egy általános kifejezés, amit az oktatóprogram használni fog, amikor egy jobb megoldást is találhatsz arra, ami kifejezést keresel. Is that clear, Aggie? Yes. They are asking if TurboTalk cannot translate, why TurboTalk cannot translate the presentation materials of the company. Well, I have to ask the owner that, but I don't have an answer for that. Ezt megkérdezem nektek a tulajdonostól, hogy miért van ez így. There's a lot of reasons on something like that. Egy ilyen dolognak rengeteg oka lehet. Just because you can translate something doesn't mean it's already in the format in order to be able to upload to our videos. Csak azért, mert valami le tud fordítani valamit, az nem jelenti azt, hogy rögtön olyan formában van, hogy feltölthető a videó számára. The videos have been pre-built to be able to have translations inserted quickly. Tehát a videók azok úgy vannak előre elkészítve, hogy gyorsan beléjük lehet illeszteni a fordításokat. And for the people who take on to translate a language, there is already a module in which they log into to do that line by line. És azok, akik fordítják, akik vállalják a különböző nyelvek fordítását, azok eleve az interneten kapnak egy hozzáférést egy szerverhez, amin egy speciális modulban mennek be a rendszerbe, és fordítják ezeket a videókat. And because it's within that format, in that module, it's able to be transposed very quickly into the video.
És így nagyon gyorsan és könnyen át lehet alakítani a videóhoz szükséges formátumba ezeket a fordításokat. So sometimes it's within the format that it has to be. What's the name? Will the videos be synchronized? Can you repeat that? The videos will be synchronized. Well, I'm not sure I'm understanding the question. Yes, we will be starting. Will the videos be with voiceover? The videos can be with voiceover, and we'll start that after the translations are done on each particular language. Tehát a videók azok szinkronizálva is elkészülnek majd a feliratos forma mellett. Guys, you must understand that this company launched earlier than they wanted to. És nagyon fontos megértenetek azt, hogy ez a cég korábban indult el, mint ahogy ezt tervezték. They did that because so many reps were coming to them and wanting them to open immediately. Azért csinálták ezt, mert rengeteg olyan hálózatépítő volt, aki szeretett volna azonnal bejönni. So as every day progresses, you're going to see new features coming up live. Tehát minden nappal újabb és újabb részeit látjátok majd például a webirodának megjelenni. So there is a little bit of a lag time here. Tehát van egy kis késés abban, hogy minden folyamatosan készül el, tehát folyamatosan jönnek az újabb és újabb funkciók bevezetésre. I can tell you, I will be getting all relevant information and all updates from the owner personally. Minden információt, minden újabb hírt azonnal közvetlenül a tulajdonostól kapunk meg. And if we have issues that we need to handle, 50. Okay. Tehát 50 nyelvet használ a TurboTalk. Okay. Yes. Again. What's the name of the owner? Well, there are several. The principal there are two co-founders, Lynn Spivey and another gentleman who I haven't met yet. Tehát két társadalmas van, az egyiket úgy hívják, hogy Lynn Spivey, a másikkal még nem találkoztam. And those people are the voice that you're hearing on the corporate calls in the US. Of course, you guys aren't hearing és ők azok, akik személyesen tartják a vállalati bemutatókat az USA-ban. Is Hungarian part of the 50 language? Yes. Természetesen, igen. Now we all know that Hungarian is a very special language. Most mindannyian tudjuk, hogy a magyar nyelv az egy nagyon különleges nyelv. There are 5 languages out there that are just extremely hard to translate by computer. Van 5 nyelv a világon, amit borzasztóan nehéz automatán fordítani. But as the system learns, it will start to understand the best responses. Többek között az egyik a magyar, de mivel ez a rendszer,
mivel ez a rendszer gyakorlatilag ugye tanul folyamatosan a használatból, tehát ahogy az emberek használják majd a nyelvet, ezért ezt a problémát is elég jól fogja megoldani, és elég jól fogja venni ezt az akadályt ez a program. What I am able to do is bring the owner on one of our leadership calls or an information call, so we can get a better El fogom hívni a tulajdonost az egyik vezetői találkozónkra, és így egy jobb megértést fogtok tudni kapni az ő nézőpontjával, az ő szavaival. All our communication networks for the Hungarian team and the translations, they're all being set up right now. Tehát annyira az elején vagyunk, hogy egyelőre a kommunikációs eszközeink, a kommunikációs csatornáinkat állítjuk föl a csapathoz, vagy a csapat felé. Okay, thank you. Hi. So we want to make sure that we have those separated between a presentation for recruitment of new affiliates and information. We don't want to do them on the same call. Tehát nagyon fontos az, hogy a jövőben külön válasszuk az új tagok számára szóló bemutató előadásokat és az információs konferenciákat a tagok számára. How the payout will happen? The international commission payout. The international, the payment processor is being brought on board right now. Tehát jelen pillanatban integrálják a kifizetési processzort. All the contracts are being signed as we speak. Most vannak a szerződéskötések. You will be able to use a real credit card to get your payment on. Saját hitelkártyára is letöltheted a jutalékodat. You will be able to download it into your bank account. Letöltheted a bankszámládra. Or you will be able to use an online payment type card. És egy ilyen fizetési kártyát is tudsz majd használni, akinek van olyan saját kártyája, ilyen paycardnak hívják. Okay, I think that we can end this call now, Glenn. Well, thank you everybody for being online. We'll get these calls more organized, and we'll have a better understanding of the times and all that very soon. Köszönöm mindenkinek a részvételt. Ténylegesen fogunk csinálni olyan konferenciát, ahol csak kérdéseket válaszolunk meg, és akkor azzal fogjuk tudni eltölteni az időt. Egyre jobban fogjuk szervezni magunkat, és akkor mindennek meg lesz a maga helye, és nagyon szépen köszönöm a részvételeteket, és egyébként pedig a kérdéseket nyugodtan fel lehet tenni majd nekünk is közvetlenül e-mailben, illetve fogunk, mondom, jövő héten már tartunk a tagoknak olyan konferenciát, ahol információkat osztunk meg veletek. Nagyon szépen köszönjük a részvételét mindenkinek. Take advantage of the free sign-up process right now for affiliates, and also start thinking about non-profits that you might want to bring in. Használjátok ki az előnyét, amíg még lehet az ingyenes előregisztrációnak, csatlakoztassatok minél több tagot, és a non-profit szervezeteket is már jövő héttől, amikortól majd be lehet hozni. You can bring in non-profits from anywhere in the world, and you'll be able to bring in merchants from anywhere in the world. Az egész világon hozhattak be tagokat, non-profit szervezeteket is, és kereskedőket is, nem csak helyileg.